Hello, sziasztok, srácok, Pink vagyok, és ez itt továbbra is a Hogwarts Legacy. Nézzük, ott fejeztük be, hogy tegnap egy rohadt hosszú quiz sorozatot kellett lenyomnunk. Egész jól ment, egészen addig, ameddig egyszerű kérdéseket tettek föl, de gyakorlatilag azért az van, hogy hát nem volt olyan egyszerű mindegyik kérdés, holott elvileg ugye ezek a kártyák, amik a játékban vannak, majdnem, hogy mindegyik kérdésre meg kellett, hogy adják a választ, sőt, szerintem igazából talán mindegyikre meg kellett volna, hogy adják a választ, de most hogy nem figyeltem eléggé, vagy nem tudom, jó, hát azért voltak benne eléggé ilyen, hogy is mondja, nem egyszerű kérdések. Szerintem azok ilyen nagyon elvetemültek voltak, de mindegy, folytassuk tovább. Már be is van markolva egy dolog, és akkor a Transfigurationre kéne mennünk napközben. És akkor szerintem meg lesz minden, hát majdnem minden varázslatunk, meg nyilván itt van a Vada-kedavra, meg ilyenek, azok még azért nincsenek, meg nem is biztos, hogy meg lesznek. Mostanában, az, hogy hát majd egyszer nyilván meg kell, hogy legyenek, de nem tudjuk, hogy mikor, hol. I heard Professor Weasley transfigured the book Garrett with all Weasley. her test answers into an owl to stop students from cheating. Taking owls a bit. Na, mehet a transformation. Settle down. Settle down. Az miért is volt jó neki? Transfiguration, as you may be weary of hearing me say, is an exact science that can take a lifetime to master. But we needn't be daunted. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous witches and wizards, every one of you. Or it could just be my eyesight. Now, you all know what to do. Ja, hogy csak ilyen egyszerű? Aha, oké. Ilyen egyszerű. Transformation. Hello. Király. Még ahhoz képest, hogy mennyi energiát beleraktak itt a grafikába, meg nem tudom, ahhoz képest ezeket nem túlozták el, ezeket a lepkéket? Vagy nem is tudom. Na és most... Mit kell csinálnunk? Ja, beszélni kell talán nénivel. You wanted to discuss my progress so far this term, Professor? I did. You seem to have had no trouble in getting up to speed. And frankly, excelling in your schoolwork this year. Thank you, Professor. The extra assignments have been helpful. As I suspected they would be. Now, it seems you've been making excellent use of the opportunities presented by your field guide. Of course, the guide isn't the only measure of success. I've heard that you were able to grow a venomous tentacula. Growing such a magical plant is an accomplishment of which you can be quite proud. Thank you, Professor. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished in light of the rumors of your extracurricular activities. Were your meetings with Professor Black's house elf and exploration of various caves down by the lake connected in any way to Professor Fig?
Mondjuk neki valamit, vagy nem? Mi legyen, ne legyen, úristen! Professor Fig has encouraged me to explore when I can in an effort to complete my field guide. I see. I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and field guide are designed to educate you thoroughly. It'll be the end of the year in no time, and you'll want to be well prepared for your OWLs. I'll provide a final assessment at that time to ensure that you're ready for your exams. Until then, well done. You are dismissed. Na, azt mondja 6-ból 6 assignment megvan. Hát akkor próbáljuk ki a transformációt. Na. Hát ebből... Since our visit to Feldcroft, something dawned on me about the triptych. Meet me at the Overlook, just north of the Forbidden Forest, and I'll explain. Már megint a rengetegben. But I have another idea. I think we may be able to find what we need at a goblin mine south of Hogwarts. Meet me there. Bring someone who speaks goblin. Jó, szerintem... Ja? Mégse? Ja, hát ez még fölöttünk van nyilván a főszál. Jó, hát akkor megyünk a főszálon tovább. Quest. Az összes ilyen quest megvan, assignmentsek megvannak, és akkor hát sidequestből azért ott még van egy pár, amit még így nem toltunk meg. De... Uff. Talk to Poppy, dragonos történet, hát... Ez sárkányos történet, az jól működött, úgy gondolom. 51-87, hát ott potionok megvannak, 101. Nem állunk olyan hű, de nagyon messze, hát 87-ből 51 az nem egy rossz arány. Úgyhogy megyünk a mapra, és beszélünk Poppyval, mert azt gondolom, hogy a sárkányos sztori ez még mehet tovább. Simaliba. Ez rettentő nagy még. Ez rettentő nagy. Úgyhogy így. Ott minden, ez melyik? Wand handles, ez nem annyira. Na jó. Poppy, Poppy, gyere Poppy, gyere pop pop. Aha, na. Pipiri, Poppy. Vagy Poppiri, Pipi. Hogsmeade, here I come. Hello, Poci. Nem ez a bejárat. Itt a bejárat. Kedves Poppy, hol vagy? This is a change of pace from our last outing. Don't remind me. The thought of that tent still makes my blood boil. I've been thinking about those poor dragons in the fighting ring. The collars they were wearing, they appeared to be goblin silver. I think a collar is precisely what we found at that poacher camp. I've never known poachers to use anything like that before. The dragon that attacked my carriage was wearing a collar, and Professor Fig was genuinely baffled by its behavior. That attack always did strike me as a little strange, seemingly coming out of nowhere. Surely you aren't suggesting that the collars somehow control the poor creatures? Exactly. Merlin, I don't think the dragon we set free was wearing a collar, but we should check. And if we can find her, we can return her egg. Nyilván, már csak meg kell találni. That's a good idea. We need to see this through. I'll start looking into it right away. There was something else that I wanted to discuss with you. I didn't want to press it before. It seems I may have caused you more trouble with Victor Rookwood. Why is he after you? Nem tudjuk, de mindegy.
Rookwood is working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Fig had a portkey that led us there after the dragon attack. It's a bit of a long story, and Fig had asked that I not speak of it yet. Goodness. Well, that certainly helps to shed light on what we saw at the tent. Don't worry, I'll guard your secret as if it were my own. I shan't press for more details. In fact, I should probably be going. I'd like to track that dragon down as soon as I can. I'll let you know when I have news of her location. Vajon van annyi pénz? Ebben biztos. Annyi pénzünk van. Hát a pénzünket nem mutatja. És komoly. 1200. Hát ez lehet, hogy kevés lesz, de talán tudok eladni ennyi cuccot, hogy jó legyen. Ezt spellcraftot azt meg kéne venni. Hello there, come on in. Plenty to look at here. Ó, van itt mit eladni. Ó, bőven. 31-es. Ó. Mindent is eladunk. Ez egy jobb kesztyű, mint ez. Na, meg nem mutasd, hogy milyen. Mit kell megvenni? Breeding pen. Ó, hát ez gyere ide papához. Now I can conjure a breeding pen in the room. Best get back to Deke with the thestrals. Komposter. Hopping pot. Material refiner, az mondjuk jó. 2 medium pot. Small potok. Na jó. Úgyis meg kell majd venni a végéhez. Ilyen szempontból mindegy, de... Megyünk vissza Dekehez a Room of Requirement-be, és akkor megtanuljuk itt a kis állatkákat. Szépen megnézzük, hogy lehet-e őket breedelni. Mármint, hogy azt mondta a Deke, hogy azért lehet, mert hogy azért kell ez a spellcraft tudsz, hogy tudjunk breedelni. És a Deke azt mondja, én hiszek neki. Gyere, Deke! I've rescued the thestrals and bought the spellcraft for the pen. Excellent. Now, to breed your thestrals, simply release them into the same vivarium in which you conjure the pen. Then use the pen to start the process. Come and see Deke when you're finished. I shall. I wonder where I should conjure their pen. Még egy. Már egy harmadik. Ó. Menő. Menő, viszont akkor a tesztralkat át kéne hozni. Deke never grows tired of the room's surprises. We now have the perfect place for those thestrals. Oh. Please let Deke know once you've bred them. Oké. Akkor
kihozom őket innen, mert azt hiszem, hogy ide engedtem el őket. Ha minden igaz, aha. Igen, itt mennyire vagyunk egy 10-es skálán tele? Egy... Na, nem. Az van, hogy 1, 2, 3, 4. Ja nem, tele vagyok. Furkász van nálam? Vagy valami olyan értelmes, ami... Hát... Dodók vannak itt, meg furkászok. Most hol a negyedik te ott? Everything's all right now. Jó. Megvannak a tesztrálok, abból van 4 darab. Ez jó nagy lett itt a dolog. Várjál már, nem ide. Ja, a másik oda föntre, jó. Menj már odébb, Dick. Mennyire útba tudsz lenni? Mindegy, csinált nekem még egy szobát. Király. Király, bővül. Na lássuk csak. Azt mondja 4. 1, 2, 3, 4. Ezt is kidobjuk ide a barangyokat. Ja, és akkor most kell nekünk ide a breeding cucli. Azt a mindenit, az... Nem egy kicsi valami. Wingardium Leviosa. Nem ezt akartam, bocsi. Hát ezt lehet, hogy véletlenül pofán vertem. Bocsika. Haver. Bocs már. Bocs már, gyerek. Kapott egy pofontot. Na de azt mondja, hogy use the breeding pen to... És hogy kéne használni? Ja, így? Aha, van itt egy ilyen, hogy... Ó! 30 perc. I have some promising news about the location of our Hebridean dragon friend and where to return her you-know-what. Meet me in the town circle in Hogsmeade. Tehát tudok több breeding-bent is izét csinálni. Aha, értem. Konnichiwa! Értem már. Csináljunk még kisgyerekeket. Cool. Akkor lesz több kicsi tesztrálunk. Azt mondja Toad. Jó. Szerintem ez így megvan. Mármint, hogy megtörtént. 30 percet kéne várnom. De hát tudjuk, hogy mit kell csinálni velük, csak most 30 másodpercet vagy 30 percet nem várnék ezért. Oh. Na jó. Akkor ezt majd visszajövünk valamikor befejezni szerintem. Egy kis növényt. Hát igen, ezeket nem használom el. Nem ezeket kéne növesztenem.
mindenből tenyésztettem, úgyhogy put down roots. Ez meg is volt. Jó, hát akkor nézzük milyen questek vannak addig. Ide majd visszajövünk később. Na megint Poppy, hát az előbb beszéltünk Poppyval. Jó, ezeket megcsináltam. Jó, most már akkor beszéljünk Poppyval, mert Poppy nagyon akar velünk beszélni. De most beszéltünk vele. Azt mondta, hogy majd ha infója lesz, akkor szól. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Has there ever been a vampire worth knowing? Old spout, old spavin's been with It's not like her to forget. I didn't keep you waiting, did I? Not at all. I was just at the post office. Gran told me to expect a package, but it looks as if she forgot to send it. She didn't send me an owl this week either. Perhaps she's busy with her research. What did you find out about the dragon you were tracking? I realised that she didn't know the poachers had her egg, so when she left Horntail Hall, she would have headed straight to her nest. I went back to the tent and tracked her flight. Igen, csak így. Ezt hogyan? How do you track a dragon long after she's gone? Tree canopies, burn marks, things like that. Well done. You certainly know what you're doing. I can't be certain, but I have an idea of one place she may have been heading. I thought we might go and see it for ourselves. Of course. Shall we leave now? If that's all right. I want to see how she's faring if she had a collar on. And she's likely frantic about her egg. Here we are. I do think this is where we'll find her. The terrain's typical of where the breed would nest. I suspect it's how the poachers found her to begin with. They likely camped here and logged her patterns. Perhaps nabbed her first and then her egg. Dragons are hard enough to wrangle, let alone maternal ones. You got all of that from simply standing here? You'd be surprised how easy it is to think like a poacher. Shall we see if she's home? We only need to return her egg. That sounds straightforward enough. We should be in and out. Then we can be finished with the poachers once and for all. Well then, let's find our dragon and return her egg. Wonderful. If she sees us flying about, she might take it as a sign of aggression or food. We should stay on foot. Oh, and one more thing. Revelio. Let's not agitate her. Goodness knows she's been through enough already. I'm ready when you are. Én tök ready vagyok, Jana. Annyira nem vagyok ready, hogy egy sárkánnyal packázzunk, de menjen a busz. Ja. There she is. Ennek olyan hangja, mint egy sárkány. Make it home safe. De lány sárkány vagy. It looks as if she wasn't collared like the other dragons. Lány sárkány vagy. Ó, nézd csak a pilláit. Hello! Nem terveztem, hogy meghalok. Az ember azt nem tervezi, de... must be worried sick, wondering what happened to her egg. Revelio. Igen, szegényként beteg attól, hogy mi történt a kis For what it's tojásával. worth, she doesn't seem to have spotted us yet. Farkasok. Confringo! Revelio! Sima liba. Mongrelekkel már nem kell szórakozni, nagyon. Hirtelen vak voltam azzal kapcsolatban, hogy hova a szözbe tűnt ez. Ó, akromantulájukban van a pénz. Hát ez nem How charming.
They keep in touch with each other. Ez nem jött össze ez a biznisz, azt hiszem. Az akromantul a biznisz. Van itt nekem riperom. There she is again. She's breathtaking from a distance. Nyilván sárkányoként tök jó fejek amúgy, hogy így kivárják, hogy oda menjünk hozzájuk, meg úgy a fészekbe menjen, meg ilyenek, mert ők ilyen vendégváró fajta. I wonder how good her eyesight is. I beg your pardon? I don't imagine the poachers fed her well. And from a distance, we probably look exactly like sheep to her. Hebrideans love sheep. How lucky for us. Hát milyen szerencsések leszünk. Majd csak figyeld. What's your step? Revelio. Te már orrá estünk, utána már nem mondjad neki. És látja. Ó. Hát te meg... Mi voltál? Or just raring for a fight. Nem tudom, mi volt az, de annak reszeltek. És ide fagyott. Meg az is. Őket nem kímélte a hideg. Mi? Azt mondta, hogy leszáll és beszélgetni fog velünk. Nyilván meg tudjuk, hogy gyerekek vagyunk, meg minden. Őket nem akarjuk bántani. Wait here, I'll run ahead. Whenever you're ready, I'll follow your lead. I'll draw her attention. Follow when it's safe. Futi van? Futi van már. Nem bárnak minket nagy szeretettel azért. Revelio. Hopp, itt nincs valami. Így elült semmi. Hát jó. Pedig már az ember azt hinné, hogy... It's her domain. She'll make sure we know it. Yes. Oh. Keep up. We've just got to make it to the nest. Oh, she isn't making it easy. Már hagyom shiftet, hát... Na, hát könyörögjek, Fakter. De, ez egy nagyon meleg üdvözlés, túl meleg üdvözlés. Sokkal melegebb üdvözlés, mint amit én gondoltam. I don't suppose she listened to reason. I normally try, but we're well Szóval volna, hogy ilyen nyakon köp egy izével. De... Get to that opening below her. Na, nyomom a kontrollt, nyomom a kontrollt. De... Nem engedsz varázsolni, akkor nem tudom csinálni. Volt egy ipar ott van. Repairer. Hogy? Addig nem menjünk fel oda, mert úgyse. Revelio. És hol lehet oda felmenni? Oda föl lehet menni oldalra? Vagy nem, ez lesz majd az átjárat, aha. Átjárat? Átjáró? Van ilyen szó? Átjárat.
She's leaving! Quickly! Brilliant. Hát milyen brilliant. There's the nest. We're almost there. Pókhaverjénk lesznek itt, vagy valaki? Semmi pók. Revelio. Ők én ehhez hozzászokva. Ups, ezt ott hagytam. Nem vagyok én ehhez hozzászokva, hogy semmi pókkal nem találkozunk. Why is every bridge here broken? Now, if we just return her egg, we can hopefully make it out without too much fuss. Miért az összes átjáró szét van cseszve? Miért van szétcseszve az összes átjáró? Na vajon miért? Place the egg in the nest. Ok. És ez, ja? Jó. Akartam kérdezni, hogy hogy. Kisbíri barátom ugye úgy olyat level nekünk, hogy... Ó, persze, egyben barátunk lett, jól van. Le fogsz esni, csak szólok. Na, állatsimogató lesz, vagy mi lesz? Hát, szia, mami! Nem csodálom, hogy betoltál. That was brilliant! And did you see how clever? Ez örül She left us mindennek, perfectly unharmed. Ez folyamatosan örül mindennek. Creatures are a lot cleverer than most people realize. That's what Gran always says. The important thing is that we survived it. And we returned her egg. Thank you for doing this with me. Wouldn't blame you one bit if you wanted to head back to the castle and never think about dragons again. Végre ez jó tervnek tűnik. Shall we head back? I'm ready if you are. I am. After our dragon rescue at Horndale Hall, I half expect to be ambushed by poachers any time I'm not in the castle. Understandable. We did sabotage their fighting ring and steal a dragon egg from them. True. True. So why haven't they come after us? It's not like them to let things lie. Unless... Unless what? Unless they haven't let things lie. Oh no, I can't believe I didn't see it. We need to leave. I need to send an owl. Hova ez a nagy rohanás? Kérem szépen. Hova ez a nagy rohanás? How could I have been so blind? Hogy lehettem ilyen vak? Hát... Így kisasszony. Na jó volt azért. Jó kis küldi volt. Menjünk Nettihez? Menjünk Nettihez, persze. Nati. Gyere ide, Nati. Hogy? Hát remélem, hogy oda teleportál közelébe. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. So frustrating. You wanted to speak with me, Mother? I had hoped to speak with you alone, Natsai. Your message mentioned your concern about an unusual creature that was spotted in the woods near Hogsmeade. That could have been anything. You know what it was, Natsai. I am allowed to leave the castle. I am always careful, Mother. Careful? Officer Singer disagrees. She sent me an owl telling me that you have been trying to collect evidence of some kind against dark wizards. She berated me for not keeping a closer eye on you, and she is right. I do not want you visiting Hogsmeade for the near future. But Mother! My little gazelle, you are well-intentioned,
But you must not meddle in the affairs of Kis dangerous gazellám azt mondja. If someone had meddled in Matabeleland, Father would still be with us. I must get to class. Perhaps your friend can get you to listen to reason. So frustrating. She never listens to me. She called you her little gazelle. Is that a term of endearment where you're from? It is specific to me. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, so I am gently discouraged from practicing it. However, I am an animagus, and it is in my gazelle form that I have been able to wander the Highlands rather freely until now, much to my mother's chagrin. That is how I managed to spy on Rookwood and Harlow. Tehát ő egy rejtett kis animágus. Hogy lettél az amúgy, az érdekel, hogy lesz az emberből animágus? Were you born an animagus, or did you learn to become one? Animagi are not born. The process is quite elaborate. It involves holding a mandrake leaf in one's mouth for an entire month, then placing the leaf in a crystal phial so that it is imbued with moonlight, then adding one of your own hairs. And that is just the beginning. Self-transfiguration is common among students at Wagadu, but Professor Weasley considers it much too dangerous to teach at Hogwarts. Na, mondjuk az érdekel, hogy ezt ő választja, hogy milyen animágus lesz. Oh no, a person's animagus form is determined by their personality. My mother is convinced that my form is a gazelle because I adapt well to any situation. I believe it is because I can sense danger and keep my wits about me. Aha, tehát hogy ez a ő kis personal behavior, hogy gazellává változik. Jó, de hogy mit érez neki? Now the nickname makes sense. What an extraordinary ability to have. It is. I love transforming, but Mother is less enthusiastic about it. She says that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about where poaching has become so prevalent. She claims that she has foreseen tragedy befall me in my gazelle form. But she has used her sight to control me too many times. I no longer believe it. Nem állíthat meg, We're anya. making good progress. We can't quit now. I agree. I have never considered quitting, even for a moment. You could have fled the moment you discovered that Rookwood, Harlow, and Ranrock were after you, but you did not. I choose to act as you have. I must deal with Rookwood and Harlow, not hide from them. My mother cannot know where I am all the time. Thank you for being here during that rather awkward conversation. Nincs mit. Szia, Furki. Akkor ez ennyi volt, vagy van ezzel nekünk dolgunk még? Úgy érzem, hogy ez ennyi volt. Akkor megyünk Sebastianhöz. Amúgy is nagy haverunk. Hát ez nem jött be. Azt ki kéne nyitni. Ki kéne nyitni. Be kéne csukni. Fel kéne szántani. Jó. Megvan. Megint találtunk leveleket. Poacher leather, azt már elolvastuk. Akkor menjünk oda a közelébe. How nice to see you, my young friend.
Köszönöm szépen. You miserable lout! Your sister has been in St. Mungo's for 3 days. Revelio. Still vomiting slug. Ez kapott egy egész komoly levelet, amit anya küldött neki, azt hiszem. És széttépi magát? Széttépte magát, jó. Király. Rivaldo? Úgy hívták? Rivaldo, ugye? Rivaldo? Rivaldo. Ron kapott egy ilyet anyától. Sebastian, my friend. You'll never believe what I... What did you discover in the spellbook we found in the scriptorium? Salazar Slytherin's spellbook was a little difficult to interpret, but fascinating. Evidently, he encouraged teaching dark magic at Hogwarts. Neither the Imperious Curse nor the Killing Curse was unforgivable during his time. He believed students should be prepared to use dark magic when necessary, not to fear it. That's why we had to use Crucio to gain access to the scriptorium. He didn't want his knowledge shared with anyone who was afraid of the power of dark magic. Crucio az már sötét mágiának számít. It was hard to do, but casting Crucio was our only option. And I'm glad we did it, because in the spellbook I also found something else. References to a lost relic, which, from what I can tell, grants the holder the power to reverse dark magic curses. And you think this relic might be able to save Anne? Precisely. I plan to search for this relic, but I don't think we should tell anyone. Especially Ominous. He wouldn't understand. Oh, jaj. El kell mondanunk neki. We need to tell him. He's the reason we found the book, and he deserves to know what you've learned. You've seen how he frets about the dark arts. I promise I'll tell him when I found the relic. When I know more, I shall send an owl. Aha, jó. Majd elmondod, mi? And don't feel sorry for Ominous. Revelio. Keeping this to ourselves for now is for his own good. I'll decide what's for my own good. Ominous, we were just about to get some air. Care to join? You're a liar, Sebastian. I heard everything. You swore you'd never engage in anything to do with dark magic again. No, I didn't. I said I understood you wanting that. I'd never swear to give up on finding a cure for Anne. You don't know when to stop, do you? I know when not to stop. Leave this alone, Ominous. I'll be on my way. Na, beszélgettünk, Ominous. I am not letting this go. Ominous, Sebastian meant well. I appreciate you telling Sebastian not to keep this from me, but going after that relic is not a good idea. Sebastian doesn't even realize it, but he's as irresponsible and reckless now as his parents were years ago. It's why they died. I knew his parents died, but I never heard what happened. Mr. and Mrs. Sallow were professors. Spent nearly every waking moment in the cellar library. Noses buried in books. Anne and Sebastian were upstairs when it happened. They heard a sudden crash and ran downstairs, but it was too late. Their parents had crumpled to the floor. A defect with the lamp in the cellar caused the room to fill with an undetectable toxin. Sebastian and Anne were helpless. They had no magic yet. What a horrible story. It is. That's why I can't understand Sebastian's recklessness. I've practically lost Anne. I cannot lose Sebastian too. Please avoid anything to do with that spellbook. Okay. Those references in the book seem promising. Everything to do with Salazar Slytherin seems promising until it's too late. I hope Sebastian pursues this no further, but if you think he might, please let me know. It would mean a lot. Hát jó. És akkor most ennyi? Revelio. Ó, hát
hát akkor senki többet harmadszor, ez egy egyszerű dolog volt. Questekből, akkor most ez is pipa. Ezeket majd megszerezzük, ezek menet közben jönnek. Breeding pen. Na, akkor még gyorsan megnézzük a breeding pen-t, aztán megyünk valami fő questre, mert nagyjából ezt így... Nagyjából ezt így most egy fél óra alatt lerendeztük ezeket a kisebb questeket, és hogyha minden jól megy, akkor van nekünk tesztrálunk. Új, pici tesztrálka. Pici tesztrál. Na. Na, nem ide, nem oda! Nem akartam ide jönni. Oda akartam menni, csak na. Lehet picit tesztrálunk? Vagy most hogy van itt? Most komoly, még 4 perc. Még 5 perc. Ups! Nem pont így akartam. Nem pontosan egészen így akartam, de már így jött össze, akkor végül is így. Úgy jó nagy bazi hely. Revelio. Jó nagy bazi hely. Itt fel tudunk menni. Aha, hát ott van valami extra. 4 percig el tudunk itt rohangálni. Aztán ott egy chest. Ott nem repült valami? Csak én láttam úgy. Na jó. Hogyha... De csak minthogyha... Fel tudunk mászni? Nem. Aha, át tudunk ugrani? Egy-két hely és... Kamikaze! Yamakasi! Nem bízsz fellépni egy... Aha, low wall. Sütty! Hol a simogatónk? Ott a simogatónk. Tényleg varázslónak túl messze? Ha, hogy eldőlt a kis kurvi. Ups, nem ezt akartam, de végülis így se rossz. Hogy? Tesztrálszőr. Te nem kell enni? Mindenki ugyanazt teszi amúgy. Jó. Na még 2 perc. De... Na jó, akkor tartunk 2 perc szünetet. Na már csak 1 perc és ki kell a kis tesztrál. De nem is tudom, beszélünk a hüvely gombáról, vagy mi a helyzet? Az baj, hogy most pont 1 percig
nem vagyok itt, vagy nem tudom, hogy így elmegyek, és visszarongálok, nincs értelme. Tudom, hogy állási idő, meg mit tudom én, de ez így annyira nem gyere be. Na, csak 30 másodperc. Amúgy elkezdték a magyarítását, a hivatalos magyarítását, talán ez egy jó hír. A második jó hír, hogy már láttunk a modderektől olyan verziót, hogy egészen konkrétan megcsinálják a multiplayer-t a játékba. Azért az is egy elég menő része lenne, hogyha lehetne multiplayerbe menni, úgyhogy én azt mindenképpen azt gondolom, hogy azt adnám. Nem tudom, hogy mikor jönnek. Bár addig már szerintem mindenki kijátsza. Na. Hello, Picúr. Szevasz. Hello, bello. Bocs, muter, az van, hogy... Hello. Mit lehet csinálni picivel? Amit, hogy... Picit is bele. I should let Deke know about the newborn Thestral. Hát ez... zseni. Tenyésztettünk iciket. Anna's getting worse. If there is any chance that the relic from Slytherin's spellbook can help her, I must find it. I'm requesting your help. Meet me outside of Feldcroft, near the catacomb. Csak nem segítséget kérsz a Sebastian. Ne idegeljél, hogy már megint. Na, de hát... Ez nem ready. Hát, legyél már ready. Legyél már ready itt az Interaktra. Hát mit úgy ez? Kisgyerek. Kis baba. Kérsz kaját? Ne szeljél. Hogy szavaztok. Hogy rohangál, pici? Nem megvadult. Szegény szülők. Jó. Tesztelhereket begyűjtöttük, úgyhogy... Hoppatód. Gyere ide. Ezt még nem kollekteltük be. Na. Akkor ez is megvan, még sincs este, mehetünk a Deekhez beszélgetni. Azt mondta Deke, hogyha meg lett a cucc, akkor beszélgessünk már egy jót. Na nézd, Deke! Az van, hogy megcsináltam. Hello, Deke. You'll be pleased to know that a little Thestral was born. How wonderful to have more Thestrals in our world. Such misunderstood beasts. I'm sorry that we can both see Thestrals, Deke. Deke is privileged to see such majestic beasts, but sometimes wishes Deke couldn't. Deke is to blame. What do you mean, to blame? Years ago, Deke's master ordered Deke to help him capture a phoenix, the rarest of all beasts, that master had spotted high on a cliff. The phoenix was the most beautiful beast Deke had ever seen. Deke begged master to leave her be. When Deke hesitated to climb up the cliff as ordered, Deke had to punish himself. As Deke punished himself, master grew angrier and angrier, and in his frustration cast at the regal bird. Deke suspects the phoenix was protecting eggs when it swooped down in fear and fury. Before Deke could reach him, master fell from the cliff. Deke stayed on that cliffside for days, punishing himself, before Tobbs found him. It sounds to me as if your master got what he deserved. Deke never wanted anyone to get hurt. Not the phoenix, not Tobbs, and not even master. Deke often wonders what became of that phoenix. Deke feels fortunate to be at Hogwarts now, helping you rescue beasts. Perhaps Deke can make amends for what came before. Még egyel több questünk megvan, kaptunk egy raklap XP-t. Mi questjeink vannak még? Impérió. Menjünk Impériót tanulni, az jó. Az jó móka. Vagy legalábbis annak tűnik. Annak tűnik, ott egy fal, igen.
these unique beasts, tehát akkor mindegyiket kéne breedelnünk, nem csak a kicsiket? Hát jó, ez szerintem egy kicsit később. Viszont megyünk a katakombákba. Sebastian haverunkkal. Nyilvánvalóan az nincs meg. Az a cucc. De hogy egy jó imperióért. Ezt már tud csinálni a Battle Arena-ba ott. Seems a pleasant enough little place. Várjunk csak egy pillanatot. Mielőtt még itt nagyon előre rohannánk, azelőtt adjuk el minden. Nice to see you as well. How can I help you? Hát úgy tudná segíteni leginkább, What do you have for sale? Megvennél tőlem mindent. What are we in the market for today? A pleasure doing business with you. Ó, hát azt mindjárt gondoltam, hogy semmi pénzért megveszed tőlem ezeket a cuccokat. Átvered az ilyen kis fiatal hülyéket. Na mit van? Jobernot, Puskin az... Now, if you like what you bought, be sure to come in and see me again. Jó. Én tökre Have I mentioned you're welcome to stop by any time? Mit vettem meg tőled? Az meg ott egy level 2-es. Jó. Nyilvánvaló. Kéne egy alapom. Hopp, azt megcsináljuk. Azt megcsináljuk. Ezek a lojalisták mindenhol ott vannak manapság. Hol van a 5. ott van. Egészen megy ez a repülés, kicsit szerintem állítottak rajta amúgy, nem? Nekem tűnik úgyis rutinosabb vagyok. Nem mindegy. Jó, most nem csinálunk ilyeneket. De igen, ezt beaktiváljuk. Mysterious and a bit unsettling. You're here. Good. Sebastian, that relic you mentioned. I believe one of Slytherin's students stumbled upon the relic during an assignment to study sarcophagi in this catacomb. From what I read in a report by the student, they weren't permitted to take it with them, so I must assume it's still here. As I mentioned earlier, this relic grants its holder the power to reverse dark magic curses. If it's in this catacomb, I have to find it. For Anne. I need to see her. Nyilván mindent Anne nevében csináljunk. I'm ready to explore the catacomb. Perhaps we can visit Anne when we've finished. Perfect. By the way, Ominous has been asking about you. You didn't tell him what we were doing, did you? I didn't. I promise. Good. Ominous would be livid if he knew what we were about to do. I'll be interested to compare what lies inside to what I've read about this catacomb. Crucio! Vagy hogy is mondta a Voldemort barátunk. I'm sure that foul smell is the scent of success. Revelio. Just yet. Hát nyilván minden játékban, meg sztoriban újkor. Oh, hello! At least now we know we're not alone in here. Perhaps that was it. And the rest of the tomb will be insect-free. Confring! Yeah, spiders aren't insects. Don't start. Opening all of these is tempting. Confringo! Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Uff, azért... Smaller than it looked. We're here for a reason. Revelio. I'd say opening them all is justified. Gyertek ki, picik. Jó, akkor nehogy meghalljatok. Menjetek. Menjetek Isten hírével. Leviosa. Igazából. Hát ez kellett a karmámnak, ha már ennyi pókot megöltem, akkor őket el is engedjem. Revelio. Conspicuous loft. Brilliant. Szimplán béna voltam és nem találtam őket, na mindegy.
Mindegy. Hello, pókoma. Az... Depulso. We've rid the world of another spider. I shall sleep better tonight. Revelio. Hát... Confringo. Accio. Nem mondom, hogy tudom, hogy mi történt, de szerintem már ilyen félütésekkel halnak meg ezek a drága pókok, ahogy látom. Most oda vagy ide? Watch your step. I nearly slipped there. What? Revelio. Az agyrém. Ja, és amúgy van egy olyan kiegészítő, hogyha valaki ilyen nagyon arachnofóbiás, akkor így konkrétan a pókokból piros kockákat csinál, és nem kell nézned a pókokat. Nagyon beteg, de amúgy tényleg elég visszataszítóak, már mint hogy így ilyen barák tudnak lenni. All this grass, it no longer feels like a tomb. Revelio. I've read about catacombs that underwent expansion efforts and ran into problems, often cave-ins. And then were abandoned. Exactly. Revelio. We'll be fine, though. Elhagyatottak? Hát nem úgy tűnik, mármint hogy a pókok. Pókkomák azok még így itt voltak, és így vigyázták a helyet. Nehogy valaki betörjön, vagy ha be is tör, mint én, akkor mindegy. Valami történjen. Itt valami nagy csata lesz. Now this is the sort of great room I want to be buried in. Surrounded by grandeur. Grandeur and then some. Even an altar with a pile of bones. Lovely. Bones outside a sarcophagus. Seems odd. Na gyere ki, kis haver. Tudod, mit kiengedni? There's something here by the altar. Spider. Confringo. De hát... Revelio. Oké, nem értem. Accio. Mikor, mire gondol a költő? De... Revelio. De jó lesz. Van itt. Wingardium Leviosa. Reparo. A csontokat használd a kulcsnak. What did you find? Depulso. Accio. Depulso. Revelio. Majd ezekkel kell csinálni dolgokat. Csak nem is emlékeztem, hogy mit, de először kigyűjtjük itt a... Did you hear that? Accio. We're in a tomb. I assume eerie sounds come with the territory. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. That's a lot of bone rattle. Hogyne? Wingardium Leviosa. Na. Még nem elég.
kösz. Revelio. Ja, másik. Confringo. Van egy Confringo nevezetű. We've made it this far, but clearly we have more to do. Az biztos, hogy van még mit csinálnunk, tehát... Accio. Revelio. Accio. Revelio. Aha. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. I need to find a safe way across. Lomos. Az most nincsen belőle. Jó, de erre valószínűleg visszafele kell menni. Vagy nem tudom. De ide kellenek hullák. Ez biztos. Ez biztos. Hopp. Hopp. Ok. Looks like part of a student's diary. It mentions plans to return for the relic and conjuring barricades using bones. Of course. The student's summary referenced a space beyond the Great Room, which means this can't be a dead end. I have the report if you want to have a look. Let's divide and conquer. You work on sorting out the bone barricades. I'll look around and see what we missed. Hold on to that diary entry. There may be more to it. It does mention something else. It says their next assignment was learning the Imperius Curse. Really? Interesting. We need to focus on moving beyond this room. But let me think for a moment. Of course. I'll start to search for those barricades. Brilliant. Jó, csak csináljuk már. There's more to this than even I imagined. Revelio. Így van, azt kell megtalálni. Megtaláljuk a reliket. Before we trudge on further, I've just realized something. Teljesen. The student's diary mentions the Imperius Curse. I wouldn't be surprised if we're going to need it here. It's an unforgivable, but useful when you're outnumbered. Places the victim completely under the caster's control. So, if you'd like to learn Imperio, I can teach you. Na, ez végre. Ó, ide vele. It's probably wise to know the spell. I couldn't agree more. A spell that could save your life shouldn't be unforgivable. You have a lot at stake. You have an ability that evidently no one's seen for centuries. Focus your wand movement. It's not an easy spell to master. Akkor is add ide. Ó, egy 4-es sem. Vagy... Uff. Ide vele. Imperio. Here we go. Something troubling ahead. Be on your guard. Na gyere csak, hadd kínózlak ide. Várj, ez a Crucio, az Imperio, az meg... Ja, igen, kontrollálni őket. Hát nem baj. De hát megvolt. Az egyik Imperióban van, a másikat meg defeateltem. Revelio. Az szegénykém mit kapott?
A szegénykém nagy... Uff. Hello. Revelio. Hello, srácok. Accio. Ez a helyzet, hogy kell már itt lenni egy Another akromantonának. barricade. Considering how well you did on the last one, this should be a cinch. How gracious of you. I try. De jó. Wingardium Leviosa. Magától felépül, így van. Revelio. Szerint valamelyikből ki fog jönni egy pókica. De jó. Na, ja, jó vagyok. Accio. Confringo. Expelliarmus. Ez egész jó volt. Na. Azt mondja, hogy ahhoz kell a Z és a kör. Hol a Z? Ja, Z és a kör. Z és kör. Wingardium Leviosa. Egy ilyen. Jaj, elnézést kívánok. Kinyírni. Ezt meg majd én fogok. Már nem azért, de... Halló? Azt mondja, hogy egy olyan és egy kör. Accio. Ilyen. Hogy ez... Miért nem nyílt ki? Revelio. Ja. Z és... Szél? Hol a Z? Ott a Z. Accio. Z és szél. Úgy. Wingardium Leviosa. Na. Z és szél. You are head and shoulders above these bows. Nicely done. Revelio. Mindig szeretem, ha megdicsérnek. Find the relic. Menj már innen, gyerek. Ha arra kell menni, akkor erre a pókhaverokat, azt megverném. Meg ki tudja, hogy... Meg vagytok. De. Az egy látok. Venomous matriák. Új. Potato. Confringo. Eddig az akromantula volt a legjobb. Au. Tényleg lesz a pókember. Bit dramatic, isn't it? Mitől kapom én itt a izét? Revelio. Miért kaptam még itt a hiteket? Hát én megdögött. Belém mart is amiatt? Hát volt bőr a képén? Accio. Uff, kellett. Nem kellett. Revelio. Accio. Ja, hogy azt leesett oda. Jó. Confringo. Revelio. Akkor azt hiszem, hogy ez az irány, ez ennyit tudott. Itt van egy Spiderfang. Accio. Depulso.
I doubt anyone's been here in quite some time. Nyilván unidentified. Revelio. Úgyhogy... Igen, hát szokás szerint el kell tenni. Mi? Ne sisterigé itt a hátam mögött. Ne sisterigé itt a hátam mögött, mert... az sose vicces. Revelio. A Spiderfang. És pénzike, az mindig kell. Ott meg... majd lesz valami. Jó, hát akkor megyünk tovább végre. Szépen megcsinálták, mert hogy így kielvezi az ember. Amúgy ezek a katakombák, ezek nagyon jók. Így Diablo óta szeretem a katakombákat, ezek mindig jók voltak. Halló? Stupid one. Au! Kis barátaid azok jönnek. Confringo! Expelliarmus! Cabalso! Accio! Imperial! Descendo! Revelio! Descendo! For a moment there I thought that'd never end. Hát én megpróbáltam beleverni a fejét, vagy ássam le a fejét, vagy nem tudom mit írt, de nem jött össze. Pedig nagyon akartam. Nagyon akartam be. Kéne egy bejáratnak lenni, nem? Hopp, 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 az ott money. Kiszúrja az ember. Lovely. All that for nothing. Hold on. Don't give up yet. Revelio. Ó, várjál csak először. Hadd fosszam ki itt a szobát. Mit írnak? Ameddig nem tudunk többet, ne vidd el ezt a relikviát. Van egy érzésem, hogy futnunk kell. Ez baj. Sebastian! The relic! Look! De baj lesz. Could it be? Lesz itt baj. Jó, hát beszélgessünk. The note and rendition of the relic. It matches. This must be where the student left the relic. I can't believe it. After all this, it lines up. We've really found it. What do you suppose is meant by the dark sacrifice required to realize the relic's potential? I have no idea. But we're here for the relic. I'm willing to ignore what the journal entry says. We're taking the relic. Agreed. This is meant to be. For Anne's sake, I'm taking it.
Let's get to Feldcroft. Persze, hogy elvisszük, hát nyilván már itt I vagyunk, must keep elvisszük. this relic. Especially from my uncle. Az itt ominous? Ominous? Ah, ja. Ominous. The sounds we kept hearing. It was you. You gave me no choice. I had to follow you. Sebastian, please, leave the relic alone. We can find another way to help Anne. I'm sorry, Ominous, but I'm taking it. No, you're not. If you won't put it back, then I will. Hold on, both of you. Sebastian, please, take a step back. Fine, but Ominous knows I won't step back from a fight. Oh, there. I can't believe this. How much did you hear? Everything. I heard you encourage Sebastian to take the relic. Sebastian's done his research. He knows what he's doing. Sebastian makes things sound easy when they could be impossible or dangerous. We need to stop him. And if nothing will change his mind? Something has to. I need your help. Most Ominusnak az oldalára állunk, vagy Sebastianre? Megyünk Sebastian's right. We need that relic. I'm sorry. My mind is made up. Are you willing to sacrifice your friendship over this? I might be. How could I choose to stand by and watch him do this? What if the choice wasn't yours? You wouldn't be to blame for what happens. What in the world are you suggesting? Imperium? No. That's what I'm saying. I would take all responsibility. This could save your friendship. I know how to cast it. Sebastian taught me. But I won't do it unless you agree. This is insanity. I can't believe you would ask this of me. Sebastian is never going to give up trying to cure Anne. If you try and stop him now, he'll never forgive you. Fine. This is unfathomable. But I suppose if you want that responsibility, it may just save what is left of my friendship with Sebastian. Remember, this is what I was telling you about the dark arts. They come with a cost. You may well regret making this choice. Do what you have to do. Cast it. Before I change my mind. Ez a beszéd. Imperium! Step aside, Ominous. Stay in place until we're out of sight. I will. Cool. Sebastian, come on. What did you do? Imperio. It was the only way to get out of here without a fight. Király. Ominous, I'm sorry. Sebastian, we have to go. Nagyon sajnáljuk meg minden, csak. Viszont az van, hogy Revelio. Kijárat. Aha, itt nem működik. Did we do the wrong thing? Valamit még így nem. You need the relic. I know. Itt. But not like this. Így. Ominous and I agreed. Surely there's a difference between casting Imperial on someone without their knowledge and casting it with permission. I understand what you're saying. I do, but... I've taken full responsibility. Kéne nekünk egy lumos. Lumos. Burn. Accio. Oh. Lumos. Az egy. Accio. Lumos. Azt hiszem itt ládája nézd oda. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Na, azt mondja. Revelio. Szerintem ennyiből kéne, hogy legyen. Wingardium Leviosa. Egy pillanat türelmet.
működnie kéne. Repair. Wingardium Leviosa. That. Revelio. Mondom, hogy értem, hogy már megint mi történik a játékkal amúgy. Wingardium Leviosa. Lumos. Revelio. Lumos. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Revelio. Ez most... 2. Igen. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Revelio. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Beszorult. Wingardium Leviosa. Beszorult oda. De jó. Ja, oda ment. De... Wingardium Leviosa. Mennyire szörnyen csinálták. Rickety Bone Bridge complete. 13-szor megnyomtam azt a gombot, de miért az Istenért nem akarta azt csinálni, amit én kérek tőle. Ha megijesztetek egy rohadt blokkal, akkor felsikítok. Mint egy tinédzser kislány, csak szólok. Na mindegy. Lumos. Accio. Így. Revelio. Oh, white pains. Accio. És itt kimennék. Köszöntem. Hopp hopp. Gászok erre jártak. Na és most akkor húzzunk el innen a vérbe. Köszi. Igen, biztos, hogy erre kellett menni, azt hiszem. Aha, ja. Egyik lábam itt, a másik már ott. Azt is megnéztük. Katakombák megcsinálva. Omnisszal nem harcoltunk, pedig úgy vicces lett volna nézni, hogy a cica harc megy. Biztos vicces lett volna a cica harc. De egy impérióval How long kivédtük. did the spell last? How long must Ominous stay in the tomb? The curse is lifted already. He'll easily find his way out of the catacomb just as we did. He'll be all right, Sebastian. Na, akkor menni kell Feldcrofthoz. Feldcroft. Flow Flames nem elérhető? Ez most komoly? Mármint, hogy így... Miért nem? Jó, akkor... ha nem elérhető, akkor majd most az lesz. Csináljuk meg a trial-t, ha már itt vagyunk.
Fraszt. Majd visszajövünk külön trialokat csinálni. De hogy repülni se lehet. Oké. A játék valamiért nagyon azt akarja, hogy én itt végigmenjek ezen az úton. Nagyon érzésem amúgy. Valami fog történni az úton. Még nem tudom, hogy mi, de az ott valami nagyon füstöl. Ott valami nagyon füstölős dolog. When we get to Feldcroft, I'd rather Anne not know what had to be done to get this. Nagyon támadja. She thinks I got them. This will not go well for you. Expelliarmus! What are you doing? I should have said death. Elég vicces, hogy hozzávághatom a saját tűzet. Melyik ordít? Így csak Confringo! Expelliarmus! You won't get away with that. crossbow boltját valahogy el kell lopnom, de... Ezt nem tudom, hogy gondolja, hogy lopjam el. El tudom lopni a crossbow-t, vagy a boltját. Hát egy nyílpuskának az egyik ilyen tölténye. Azt nem értem, hogy gondolja. No, mindegy. De mit csináltak a várossal? Oh no, this isn't good. What is it? Smoke, over there, by the hamlet. Ez nagyon nem vicces. Feldcroft's in trouble. They're under attack. Let's hurry. Aha. Feldcroftot éppen nagyon megtámadják. Revelio. Jó, mindjárt jövök csak. Ja, az a lelkettes. That was meant for me. Your spells glance off. The pulse. Why have you not run away? Keep out the way. Keep out of Skull Creek. You won't get away with it. Nem bombarda. Nincs bombarda. Bombarda. They're closing in. Van itt vele. Melyiket? Loyalist. I will make you. Just sound. Stop provoking them. Expelliarmus. Bombarda. Weak human. I should have been. Get back. Keep out the way. Keep out of Skull Creek. Kár értem. Tényleg? Ilyen kis sunyi vagy. Rámenni az Endre? Avada kedavra. Kill yourself? Vagy valami? Az? Imperióval levágta a kis kukiát. Boy! What have you done? Saved my sister. With an unforgivable curse. From that damned book, no doubt. Your father would be ashamed. You've gone too far, Sebastian. Stay away from her. From all of us. What did my uncle expect me to do? The Imperious curse saved Anne's life. That goblin was going to kill her. You did what you had to do. If I have to keep proving that to my uncle, I will.
He cannot banish me from my own home. From my sister. It might be best to let him calm down a while. Yeah. May I speak to him? Perhaps I can help to ease the tension a bit. You may be right. Very well. Probably best if I get away from here for a while. I'll head back to Hogwarts. Esetleg. Ne adj Isten. Repairer. Ezt király, hogy bármit össze lehet rakni, ami széttört. En szívét nem. Árus bácsi. Azt is megverték rendesen. Hopp, hopp. Árus bácsi, tetszik élni? Hát nem. Na, beszéljünk kedves Solomon bácsival, egy kicsit nyugodjon már. What was he thinking? Pardon me, Mr. Sallow. What Sebastian did was inexcusable. You cannot possibly be about to defend him. Hát, azért megmentette. Sebastian and I have encountered Ranrock's loyalists before. That goblin would have killed Anne. This family does not resort to using dark magic even against our enemies. What Sebastian did cannot be undone. That you are defending Sebastian's behavior at all tells me everything I need to know. You are as guilty as he is. Sebastian is to come nowhere near Feldcroft, nowhere near Anne. Unforgivable curses are so named for a reason. If I hear that either of you continues down this path, if either of you uses dark magic, I will notify the headmaster immediately. Why, Sebastian? Áj, persze, miért Sebastian? Igen. Revelio. Oda még mindig nem jutunk be, nem mi? Nem. Uff, Undercraft, az odébb van. Jó, de majd visszajövünk valamikor. Beszélgessünk Sebastiannel, elrohant itt a síró kislány effektusával együtt. De megsértődtek rám, viszlát. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Jó. Hol vagy, Sebastian? Bemenekültél a sarokba már megint? Csak nem. Nem, egy gyóntató. Amúgy. Kicsit úgy néz ki. Gyere Sebastian, megvigasztalunk. Did you speak with my uncle? Persze beszéltem. I wish I had better news about your uncle and Anne. Well, what did he say? I'm afraid he wants you nowhere near Feldcroft. Nor Anne. I had to stop that goblin from killing my sister. He had no right to banish me from my own twin. Persze, nincsen joga, persze. If he thinks banishing me means I'm going to give up on Anne, he's sorely mistaken. He also said he cannot excuse the use of dark magic in any form, and that if he hears of either of us using it, he'll go straight to Professor Black. Huh? That relic, dark magic or not, is the key to saving Anne. To reverse that curse. I will not lose Anne for good. I should send the crest to Anne. She'll know that we need to meet. I'm afraid I don't follow. Nothing, just a thought. Now I'm more determined than ever to learn what power that relic has. I shall wait to hear from you then. Thank you. I very much appreciate you standing by me through all of this. Ja, persze. Veled vagyunk. I'll send you an hour when I have news. Jó. Küldjél majd bagyot. Az jó lesz. Mindenképpen. Egy bagoly, két bagoly, nem bagoly. Sebastian sztoria egyébként nagyjából durvább, mint a főszál. Tehát
Ha megnézi az ember, akkor... Revelio. Amúgy így durvább. Sokkalta. Kettes, az előbb... De most nem azért a 5 forint 61 fillérért, meg ilyenek, de hogy ez már meg van csinálva. Nem? Tehát, hogy ezt már megcsináltam. Hol vagyok egyáltalán? Ja, ott vagyok. Tehát az van, hogy... Collection Quest. Itt van, de még ez a Astronomy Wingben 3 darab. Hú, akkor ezek így nagyon el vannak durva amúgy. Amit, hogy annyira durván nem magamat ismerve, de hogy... Hello, hóember. Hopp, ott csörög a dió. Itt, ott csörög a dió. Macska. Ott csörög. Itt hallom, ahogy bent csörög. Akkor nem. Revelio. De itt csörgött egy pillanattal ezelőtt. Most mi van? Most hívat a játék. Ezt ti is hallottátok, nem? Na jó. Csessze meg! De itt csiringel. Fúj, az a köpős gyerek, azt. Revelio. Azzal tudnék mit kezdeni. Na jó, nézzünk valami questet már. Most így. Nem mapot, questet ide nekem. Ó, Poppy, kedves Poppy. Kulcsok keresése, de még ezok. De miért csak 3 van nálam? 2-t felszettem azóta. Minimum 5-nek kéne nálam lennie. Jó. Na és most, na már megint bagos a játék, tehát így. Mi az, ami új ebből? Na, van itt valami nagyon... Hát a 83-as az még nem győzött meg. Hát itt semmi nem győzött meg. Ebbe sem. Hát ez semmi zöld. Ami nem zöld, azt meg se nézzük. Viszont itt csináltunk meg elvileg dolgokat. Ja, nyilván spiderekből lehet sokat csinálni. Na és akkor most megyünk a mapra. Csak el kell mennünk beszélni. Kisasszonkával. Csókolom. A Poppy kisasszony az mindig olyan, hogy beszélni kell vele. Merre? Arra? Egyik lába. Revelio. Egyes? Nem. Meg kell mennem keresni itt demigázokat. Hopp! Bombarda! Az baj, mert hogy igazából ezt szerettem volna. Gyere már vissza, létszi. Amint hogy... Revelio. Remélem körbe megy. Hopp. Köszi. Na. Ha már. Jó, hát... Egész sok mindenre kell majd odafigyelni így a 100%-ra vitel alatt, de... Szerintem azt valami streambe fogom csinálni, mert unalmas ez az össze-vissza rohangálás, hanem azt így már esetleg videókba, vagy nem tudom. Oh, good, you're safe. There you are. There you were in are. such a state when you left. The poachers got to my gran. Someone recognized me in Hauntel Hall and they got to her. What do you mean? Is she all right?
She's fine, thank goodness. But they were at her house, our house. They assumed I'd sent the egg there. She said they took the whole place apart looking for it, screaming that we'd cost them everything. De minden rendben van If your grand's all right and they didn't get the egg, then perhaps we're fine. I should have known. I underestimated the poachers. And now another creature's in danger. Jaj, de jó. What do you mean? The poachers refused to leave empty-handed, so they took valuable journals that Gran had discovered when she was researching rare creatures. One of them contained theories about a secret hiding place of the Snidget, long thought to be extinct. Tök jó. I take it you aren't going to let the poachers anywhere near the Snidgets. Gran wants me to stay out of it, but I know she's devastated that poachers might go after the Snidgets, if they still exist. We had the element of surprise on our side when we saved that dragon, but the poachers will be watching for us now. We need allies. Others who hate the poachers enough to help us, who value creatures as much Merlin's beard! You're a genius! Persze, The centaurs! They'd want the Snidgets protected at all costs. Hát így van, hát mindent megvédenek. Hát persze, Jenny vagyok, hát egyértelmű, hogy... Sounds as if we need to go and talk to the centaurs. We'll need to be careful in how we approach them. Tensions with them are high. Still, I think they may be our only hope. Let me think on it. I'll let you know as soon as I have a plan. De jó, most ez... Ó, Istenem. De hogy jó, ezzel megött. Legalább majd ha lesz valami. Ott azt elég szépen felrobbantották Harryék. Úgy emlékszem. A nagy csata. Hát igen. Még mindig azért azt egy inturi pincurikát hiányolom. Van itt egy demigáz, tehát jó. Nem ide akartam menni. Mindegy. Revelio. Alahomóra 2-ért majd eljövök egyedül, de oda akartam menni, csak nem tudom, hogy ez hol van. Ezt nem oda akartam menni. Jó, az. Jó, nem. Akkor felmegyünk a föntre, és csinálunk egy main questet. Ez biztos, hogy haladjon előre a sztori, mert... Fölfele? Ja, hogy nincs kijelölve quest. De én... Ez a mapra kattintás, és a quest egymás mellett, ez így... Nem tudom ez most melyik, de... Feltételezem ez. Ezt így be lehet. Aha, jó, így inkább betrekkelem már. Ez a quest, meg ilyen dolgok, ezek így annyira nem tudik még ebben a játékban. Szerintem lehetne még ezen dolgozni, hogy hogyan trekkelünk dolgokat, meg ilyenek. Semmi se nem... Jó. Kéne egy demigáz. Statue. Hello, kis bagoly haver. Hello there. Hello, hello. Hello, Amit. Hello, Amit. Do I recall you saying that you speak gobbledygook? I did. I mean, I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course. How exciting. I mean, well, might this be dangerous? I think he simply wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Sirona's. Good to hear. Good to hear. If Sirona trusts him, then I feel much better. Yo. Lodgok is waiting. Should we go? Of course. I just want to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there.
Uff. Az oldgok nem itt van. Vedd meg. Persze, hogy ott... Nincs egy... tetves darab izésén. Egy rohadt zöld cucc sincs ott, amivel teleportálhatnánk. Ez a kötelezően menj végig azon az úton. Ugye? Te így... What is it? What's wrong? Goblins, that's what. Ranrock's lot. Nasty creatures. Ambushed me, they did. Nothing safe anymore. I need a little something. Something to protect me if I run into them again. Maxima potion, that would do it. You're right, the world's not safe at the moment. It's best to take precautions. Here, use it wisely. Oh, I will. You can be sure of that. Ranrock's lot won't take me down. And I've you to thank. Please, accept this gift in exchange for your help. Köszi. Köfi, köfi, köfi. De... menjünk már. Felszedjük itt ezt a cuclit, ha már erre járunk. Hányszor nyomjak rá a B-re? 86-szor? Revelio. Abandon body. 8-ból 6. Hát az meg mi a szösz? Mindegy, most nincs időnk ilyen butaságokra. Hopp, na jó, kicsit van. Kicsit van. Annyira nagy terület, mégis annyira kicsinek tűnik ennyi cuccal, amit meg lehet csinálni, vagy meg kell csinálni, vagy nem is tudom, hogy mondjam. Hopp! Na. Ez ott a landing cucc, ezt még így összeszedem, mielőtt el fogom felejteni. Ezt nem látja az ember akkor. Úgy, ott van lent a landing cucc. Aha, ide. Landing platform. Jó, ez egy challenge volt. Hogy találjuk meg 2 landing platformot. Jó. Ez az volt. Hello, Lodgok. A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here? Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the Helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. How else did he expect Goblinkind to get the helmet back? Seems he has no interest in making amends with you. I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metal worker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals. Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganach, and Rookwood. Rookwood Castle. That is where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cares about what they contain. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here comes my friend Amit. Probably best to continue our conversation later. Greetings, Lord Gok. It is an honor, sir. You speak gobbledygook.
Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ? Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it? I can, Sir Lodgok. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. What written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen, either by the eye above the enchanted door or a loitering loyalist. Amit and I can do this. I will await your return. I shall see you soon. Na, hát akkor megyünk a Goblin bányába, mert az majd nekünk jó lesz, azt mondják itt. És azt így, hogy... Hups! Az... Na, eddig még nem sikerült itt leesnem. Amint, hogy leestem, már sikerült többször is, de hogy meghalnom, na azt még nem sikerült. De nyilván most nem tudok repülni. Ez komoly. Jó. Nyilván quest közben menjek anyámba és ne repülgessek. Király. Ezt a tüzet meg lehet gyújtani? Léci. Tudod, hogy megkösz. És azt így fel lehet venni esetleg, nagy Isten. Köszi. Hát jön egy pénz. Jó, ezt a Marlin Trial-t megcsinálom, ez egyszerű. Mielőtt bemegyünk. De csak azért, mert nagyon közel van, nagyon egyszerű, és... nincs kedvem azért 600 milliószor visszajönni pont ugyanarra a helyszínre. És ez így tényleg csak annyival, hogy fogni kell és hátulról megbökni. Hello. Hopp! Bocs, haver. Na. Majd ha leértek, ez gyorsan meg is van. Azt hiszem. Na. Most tényleg nem gurulsz bele? Na. Ne. Meg állt előtte 1 centivel? Na jó. Oké, akkor majd visszajövök. Hát, de bakter... Ja. Túl egyszerű lett volna, csak így lelököm és így beesik a helyére. Addig én ide fent vagyunk. Revelio. The door is looking at us. Igen. The pulsar.
De be kéne vinni valami. Valamit. Innen. Ez egy mini vasútnak tűnik. Hopp. Na, ácsi. Ácsika, bácsika. Most akkor mi van? Hát de hogy megyünk be? Ja, innen is jöhet. Oké, akkor itt van a... Itt van a kicsi út. Ott van még egy út. Hogy megyünk be? Confringo! Revelio! Enter the Goblin Mine. Oké, de hogy? Arresto momentum. Reparo. Ho-ho. Confringo. Ez ki lesz? Expelliarmus. Capolso. Accio. Na ide, hogy mész be? Oszd ide, hogy mész be. Most komolyan. Most már van mindenem. Ezekből... Flipendo. Az... Levioso. Glacis. Descendo. Flipendo. We need to break its line of sight somehow. Tippem. Aha. Ó, drága Isten. De hülye vagyok. Azt a mindenit. Úgy tudod kinyitni a ládákat, hogy eltűnsz. Books so rarely prepare one for reality. A real goblin mine. It's even grander than I expected. Basszus kulcs, de hülye vagyok. Édes drága Isten. Szemeket eddig. I met a goblin. Let's just learn what we can and get out. Look at this lift. Impressive workmanship for so simple a device. Impressive workmanship aside, it's the only way forward. Ezért fáj. Ezért fáj egy kicsit, hogy ennyi idő alatt nem próbáltam meg azt, hogy eltűnök előre. De itt volt valahogy egyértelmű, hogy a szem néz. Valahogy most vált egyértelművé. Nem tudom, hogy eddig miért nem volt az. I still inside a real goblin mine. Money, money, money. Revelio. I've read about mines like this. I've seen something else altogether. Revelio. Accio. Jó, sokan vannak. Ilyen lojalisták. We need to be careful. As I'm sure you know, not all goblins are as friendly as Lodgok. Hát tényleg? Nem barátságosak mind? Uff. Egy jó... Hát nem is tudom, hogy rakjuk ezt össze. De valami ilyesmi. Ja? Na, hogy van ott egy olyan,
Fú, ez egy kicsit harcosabbra rakjuk össze, most már harmadik sort is. Szóval van egy ilyen, egy jó bombarda. Azt mondja. Ranrock is sure to appreciate the extra work we're doing. Bombarda. Oops. Oj! Cannot know. There was a little magic trigger. I was right not to be worried about you. Imperial. That was a little more than I'm used to. I'll get us through his safely, Amit. You have my word. Loyalist Assassinnal nem tudtam mit kezdeni, pedig kellett volna. Revelio. Accio. Innen jön víz. Na. By a door. Valami van az ajtó mögött. Revelio. Ez eddig tök okés. I'll be quiet. We won't get through as long as we can be seen by that. Még mindig fáj. Revelio. Még mindig fáj, hogy... Confringo. Na most az van. Ez beindult. Accio. Aha. Ezt nem értem. Hogy ilyenkor történni kéne valaminek, nem? Hogy jobb helyeken. Ott fogunk tudni lemászni, vagy? Revelio. Begyújtottuk. I feel like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Let's take a look around, Amit. Sure. See if we can find any plans. I will get to the bottom of what they've been building down here. Arany. Ez mindig jól jön. És ott fönt is lehet menni. Ott fönt vannak páran. Kis biri barátaink. Mondjuk nekem nem barátom, de... Revelio. Oda föl kell menni. Az így mondjuk nettó 7 centség. Accio. Ja, hogy... Ja, én azt hittem, hogy ezen nem tudok följönni. Oké. Akkor fel tudok jönni futva. Én azt hittem, hogy azon lecsúszok, és akkor ide valahogy föl kéne menni. Jó, akkor ok. Jó, hát jobb később, mint soha, nem? Jobb később, mint soha. Revelio. Várjál, csak mindjárt jövök, ne aggódjál. Kicsi goblin. Csak itt felszedem a goblin pénzt. Felszedem a goblin lovettát, amit így... de jó móka lesz ez. Hello! Are you sure? Let's get this over with. Impérió. Hát ez Impérió. Impérióval megvolt és defeatan oda. Ja, azért. Hányat verjek még meg azon kívül? Revelio. Megvertem. Fascinating to see gobbledygook written in a goblin hand. The flourishes are extraordinary. Let me know if you see any more plans or schematics.
We can't return to Lodgok empty-headed. Na, ácsi. Ott kell tovább menni valahol, ugye? Aha, jó. Valami. Semmi. Na. Halló? Revelio. Hát ezt így... Na, csak így elbújva. If I'm translating this correctly, and I think that I am, they're building something rather large. But what? There must be roads around here. What could they be building? Kiszúr. Arresto momentum. Ó, várjál, bombardra kell neki. Az szép nagy nyakleves volt. Red barrel, ott van. Ó, bakter. Mellé ment. Au. Au. De... I will make you. You won't stop me. De... Ó, hogy... You can't stop us. Not quite. Tegyem a bombardálót oda. De megint beálltelém. Oké. Hogy rohadjatok meg, kedves fejlesztők, már mint hogy... Bombarda. Arresto momentum. Put me down. Oh, that was meant for me. Imperial. Férjéval kezdjél valamit, öcsém. Hogy van rá? Arresto momentum. Oh, this really is too much. Stay close. I've handled much worse. Another boiler. This place is more complex than I had expected. Na. Csak kinyílt, jó. Az oké, hogy arra kell tovább menni, csak... Itt van valahol valami. Aha. Another schematic. What are they going to build? This mine is too small for whatever it is. Oda fönt... Jó. Nem messze vagyunk attól, hogy tovább menjünk előre. Először is vannak itt dolgok ebből. Hopp hopp. Ebből. Franc, egyemen megint tele vagyok? Istenem, 57-es? Szevasz! 69, 66-os, ó, drága jó élet. 64-es, a 90-es helyett, szevasz! Jó, most 3-at felszabadítottunk így átmeneti időszakban. Ó, tényleg? Húszni kell? Mennyire a játékidő? Hát jó. Nyilván. Shape paintings. Na, ezt adom. Revelio. Egész sok mindent megcsináltunk szerintem. Megint itt is. Jó. Biztos megvan minden? Ott lent még van valami. Nem is egy. Ó, hát itt vannak a elszórt kis pénzes zsákok. Jó, hát ez majd a másik oldalról.
Megyünk. Patkányok. Revelio. Devil's fire. Nasty stuff if we're not careful. Not. Jó, nem így kellett volna bejönni, hanem így. Amit, hogy még csak nem is így, de mindegy. De egész szép. Kis füves kert. Revelio. Besütő napfény. Lumos. Lumos? Na jó. Lumos? Az igen. Ez kemény csövek. Nem szórakoztak a goblinok. Törpék? Törpe goblinok. Goblinok, de amúgy olyan, mint a törpék. Revelio. 1, 2, 3, 4. Hí. Loyalist Sentinel. Melyik a Loyalist Sentinel? Ez Warrior, Warrior. You ought to cut back on pudding. Sentinel. Took you for a troll the other day. 4 darabot Petrificus Totalusszal? Petrificus Totalus. Ez hogy? Körbe tudok menni. Hát 1. Itt van 2. És odáig nem látnak el a 3 meg a 4. Az mondjuk kemény lenne. Ez nem lesz egyszerű. What was that? Feels not alone. Who's there? Na most van baj. Who's out there? Patrolling this again. Hello? Someone's here. Shit. I know you're here somewhere. Can't handle a little altercation. Assassin, Warrior, Sentinel nincs. Hát akkor is tök mindegy, mert úgy tudom megcsinálni, úgyhogy... A kisgyerek az meghalt amúgy. Na jó. Akkor mindegy. You're making this too easy. I can do this for hours. Ezt föl csapkodta rendesen. Pity.
many of them are there? Revelio. That should be the last of them. Azt nyakon vágta rendesen. Azt nyakon vágta a saját baltájával. Jó, hát sajnálni nem fogom, mert majdnem megvert. Ez rossz. Minket bántani rossz, érte? Aj, persze, megint tele vagyok, hihetetlen. 55-ös szemüveg, hát van még pofája a játéknak 54-es szemüveget adni, amikor 90-es rendes szemcsim. Most komolyan. Hát van ennek képe. Quite good at sneaking about. You'll see. Confringo. De szerintem most már az összes ilyen cuccot. Aha. Akartam, hogy az összes ilyen cuccot meghúztam, de ezek szerint tényleg csak... Revelio. Itt nem jön semmi? This is not good. They're building enormous drills, bigger than this mine could contain. Let's get out of here and tell Lodgok what we found. Nagy ásó cuccok ezek. Nagyon nagy ásató cuccok ezek. Na jó, nem kell csökkenteni a sztori. I need a moment to catch my breath. This was more than I bargained for. I'm glad you came with me, Amit. Now that we know what they're up to, we can get out of here. Nem szabad idegeskedni, amit át az egészségnek, meg a szépségnek. Téged nézve, mondjuk mindegy. Hát arra kell menni, akkor ide megyünk először. Persze, nyilvánvalóan level 2 lok. Tehát akkor eddigre már rég meg kellene lenni a level 2 lokkomnak. Mert így aztán jöhetek vissza. Szuper. Jó, hát. We're almost out of here, Amit. Look, the lift. A welcome sight indeed. Revelio. Szuper. Szupi, szupi, szupi. Jöhetünk vissza. Na. Can we please talk about... That wasn't so bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday. Without further ado, adieu. Adieu. Adieu, nagyő. Aha, itt még nem szedtünk fel mindent, úgyhogy... Na itt most tudom legalább, hogy... Aha, most már lehet használni, jó. Tehát itt már legalább tudom, hogy azért... Mert nem. Mondja Lodgok. They're building enormous drills. We found their plans. Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who had set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled.
and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was certain it was made of goblin metal, but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. Ah. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch when I heard she'd been killed. You think Ranrock murdered her? I don't want to believe it, but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lodgok, for telling me this. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl. Akkor eljutottunk Miriamhoz. Újra. Minden szám Miriamhoz vezet. Itt meg... Itt meg volt egy doboz. Ja, ott. Na, tehát ott tartottunk, hogy itt be lehet fogni is állatokat, de ezt most már megcsinálom, hogyha már itt vagyok, mert hát na. Aj, újra le kell löknöm, de jó. Jó. Na. De már lelöktem. Most mit csináljuk vele még egyszer lökjem? Jó, akkor lelökjük még egyszer. Menj, fiam! Groffriss show. I should investigate. Igen. Úgy. Menj, essél bele. Úgy, enni. Essél bele. Most kamon. Na, az Akio ez nem működik. Majdnem sikerült kitalálni. Hogy? Not so tricky after all, Merlin. Inferius. Mighty Inferius. Mit akar ez tőlem?
Na, van itt egy inferió. Valahol ott van egy inferió. Ha be... Lekonfliktolom. Ez easynek tűnt. Van itt nekünk egy... Jó. Be kell mennie. Már itt van az ember. Ember, fia, lánya. Revelio. Rebellió. Ó, hókuszpók. Most már nem mondtam valamit. Nem, tök jó ez így, hogy elmegy az ember egy kalandra, és tele lesz, mint a déli busz. De ezeket ha eladnám, amúgy csilliárdos lennék, érted? És így kapom a szarabnál szarabb cuccokat, és nem fér el nálam, de hogy tehát miért nem tud fel... Egy táska. Komolyan, tehát egy táskát nem lehetett beleprogramozni, hogy legyen nálunk egy táska, és nehezen kell szórakozni? De most komolyan. Csak beleférhetett volna egy táska. És nem a szemem alá, hanem úgy egyáltalán. Na mindegy. Uff. De és arra elmész, ott mi a jó Isten van még, de komolyan. Na jó, mindegy. Quest. Kulcsok meg ilyenek, nem, főquest, semmi cicó, megyünk tovább a mapra, főquestre. Főküldi. Elég küldiket, majd megcsinálom egyesével már. Látszik, annyi időt elvesznek itt a főküldetések, vagy a mellékküldetések, hogy így... Mit akarsz, Effie? Már beszéltünk. Nearly attacked by wolves, I was. Only just escaped with my life. I need to be better prepared next time. Could use some thunder brew. I don't suppose a student like yourself will be in possession of such a thing? Yes, I have some right here. Please take it and be careful. Oh, thank you. I knew you had a good heart. I feel better already just knowing I have some thunder brew on hand. Thanks for your generosity. Na, ez a beszéd. A másiknak oda ajándékoztam. Amúgy a másik cuccot, úgyhogy... Na. Hoppá, itt egy árus bácsi, úgyhogy... Vele beszéltünk? Ja, hogyne. Hogyne beszéltünk volna már. Na, figyelj, az van, hogy van nálad ruha. Tudom, hogy van nálad ilyen sok cucc. Thank you for your patronage. Marlow cucc, az kell, Maxima is amúgy kell, Endurus, az is jó, de az van, hogy itt van egy csomó ilyen, hogy is mondjam, főnökzet, szar, nem lehet máshogy mondani, kimondjuk ahogy van, ezeket így vidd már el, léci eladni, ha már mész Hogwartsba, 52-es, 58-as, de ez mire föl, hogy kéne itt lennie? Nem tudom, hogy mi lenne a sorrendje amúgy annak, hogy így csinálja az ember a mellékquesteket, meg a főquesteket. Mármint, hogy gondolom, volt egy gondolkodásmód a fejlesztőkben, hogy na, akkor a hülye Alaomóra 2-t, azt majd jól megcsinálja és megkeresi, vagy nem tudom. Tehát, hogy így nyilvánvalóan volt valami ilyen gondolkodás így a fejlesztőkben. Hát rosszul gondolták, mint hogy én most nem fogok leállni itt mindent megkeresni, de most egy időre kiürítettem itt magam. Úgyhogy megyünk is. Hello! Züm. Sebastian, hallod? Ez mindenhol ott van ez a csávó. Tehát, hogy igazából hívhatnánk Hogwarts Sebastiannek is, vagy Sebastian Legacy? I thought my owl might pique your interest. I came as soon as I could. I'd been so preoccupied by all that happened with Ominis in the catacomb, not to mention my uncle's reaction, that I'd almost forgotten what it was that struck me about that triptych. This is the view painted on the canvas that was left on it. That's incredible. You know this area well. And while I was waiting for you, I scouted around and discovered an abandoned mine nearby.
surrounded by Ranrock's loyalists. Do you think there's a connection to the triptych? I've no idea. But perhaps they're searching it, the way they did Rookwood Castle and Isidora's Manor. How do we want to handle this? We need to see what they're doing, but let's not draw their attention. Very well. And I still have that rune symbol we found on the triptych. If there is a connection, I suspect we'll see that symbol again. Jó. After you. Az árnyékomban. Kicsit túltolták itt a Moonstone-nak a fontosságát amúgy, már mint hogy lehet, hogy a végtelenségig lehet idézni dolgokat. I'll let you lead. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. No one enters this mine. Kill anyone who tries. Ranrock's loyalists are out for blood. Azon gondolkodom, hogy mi legyen itt a dolog, de nem szórakozom. Az a lopatolós. Royal is Sentinel. Royal Sentinel, hol a Sentinel? Itt a Sentinel. Hol a bombárdák? Ups, hűt. Kedves Sentinel. Még nem bántalak. Megnevelte Sentinelt nekem itt. Rather unwise coming back this way. What are you going to give Warrior. Your spells glance off of them. Put me down at once! Jaj. Deadly mistake. You won't get away with that. Sentinelhez bombárda kell. Az nem sokon múlt. Not quite. De arrestom momentum, nem szkánket. All of Ranrock's loyalists deserve the same fate. Nice Így one. van. Ezek mind a lojálisok megérdemlik, hogy meghalljanak kétszer is. Na, ide benézünk, ha már itt vagyunk, mert hogy ez így adta magát. Amúgy már a játéktéren kívül vagyunk. Hú, de jó nekünk. Ennyi. Mennyi helyünk van, ugye? Mennyivel jobb, amikor nem idegesít ez a cucc. Hogy így. Revelio. Hogy így tele vagyunk meg ilyenek. Nem így az van, hogy senkit nem érdekel, hogy tele vagy. Mint a déli busz. És már jártunk amúgy, és fel is vettük itt a dolgokat, de nyilván questhez van kötve, úgyhogy... Ó, Venom 1. Halló, ezt meg így nem lehet depulszózni? Hopp, nem itt van. Depulszózni? Nem, de szerintem pedig ezt le kell lökni amúgy. Hopp, itt is van valami. This is going well. Aha. We make a good team. We do at that. Nem most kell megnézni, de majd egyszer meg kell nézni, értem. Na, tehát most itt megint vannak kis biri barátaink. Once again, we can fight our way through or be discreet. Ez a lopakodós dolog, ez... Know which one I'd choose? 1, 2, 3, 4, 5, 6. I'm famished. Famished, meg mit tudom én. Jó, egyet megverünk izével, Petrificus Totalusszal, aztán szavasz. Ó, hello haver. Petrificus Totalus. Someone there? I've been at this for hours. Petrificus Totalus. Na, mert amúgy megy is nekünk ez a lopakodás, meg ilyenek. Ó. Hopp. Potato. Leviosa.
Two enemies simultaneously. Az baj. Gyere ide. Már nincsenek ketten összesen. Gyere már ide. Nem akarsz így kijönni onnan, légy. Várj ide. Földhöz váglak, haver. Kösz, csike. And the fun is over, azt mondja. Nyilván fun. Én is arra kérdeztem rá, mire ő, hogy relatively fun. Hát relatív se volt fun szerintem, de... Amikor gyerekként goblinokkal kell küzdened, az csak egy játékban lehet fun, de... Na. Na menjünk be. The Ancient Mine. Revelio. Hopp, ott van fönn bujkálva egy... I should tell you. Rumor is this mine was closed long ago due to an infestation of spiders. How nice. Nothing I haven't seen before. That's the spirit. Ez igen. Persze 8 csilliárd kilométerig kúszunk le, úgyhogy semmi nem történik. Aha, nyilván. Nyilván körbe kúsztam, szuper. Kapjátok be, kedves játékfejlesztők. Kapjál be! Pi! Menjünk be. Amúgy amit az már benn van. Vagy Sebastian. Revelio. Revelio. Láttam. For better or for worse, we're in. Az olyan van, hogy a kettőt Petrificus Totalus hozom? Hello. Ja, ez lehet, hogy lehullott. This mine looks like a tomb. Lehullott alant. Accidents were reported. Now I see why. Oh, Malossit, hello. Confringo. Go free. Ó, szegény. Szegények. Ezek lehullottak. Ó, de jó, ez már most látom, hogy egy csomó minden dolgot kell itt csinálni. I don't see any goblins in these webs. Too disgusting for even a spider to prey on. Aha, ez majd odalántra. Nincsen sok goblin, ez baj. Ó, főnök. Extreme Dancer. Mi? Hát jó. One less human to worry about. You I won't rest. Én már nagyon szeretném ellopni amúgy a... Ezt hogy kell ellopni? Stupid. What are you doing? What is this? Expelliarmus. Hogy a fenébe kell lenyúlni tőle? I'll kill you when I get down from here. Release me. Majd elengedlek, tessék. Most jobb? How many Ranrock loyalists are in here? Elengedtelek. Too many. They definitely think there's something here they want. De hogy a jó életbe kell lenyúlni tőle? Crossbow boltot. Confringo. Nem értem. Revelio. Uff, alattunk sokkal, jó. That ledge is awfully high. Any ideas? Nagy asztal. Jó, ennyivel is bejebb vagyunk. Revelio. Ez lefele van, jó.
Hopp, az viszont nem. Hopp, hopp. Már majdnem átvertetek. Itt nincs semmi további cucc, amit fel lehet venni. Leviosa! Leviosa! Leviosa. It's no wonder spiders give people goosebumps. Could be the hairy legs, or solar size, Confringo! fangs, any number of Revelio. endearing qualities, really. Confringo! Mellow seeds, az van bőven. Arány? Arány van? Csókolom. Merlin szakállára. Arány legyen, többi nem érdekel. Revelio! Hát jó, ha mennikő, hát mennikő. Smashing. Should have thought to conjure stairs. Azt hiszem. Merre kell menni? Erről jöttem, arra nem lehet menni. Ez jó nagy barlang. Sok denevérrel, meg minden. Itt van itt egy riperió, amit így helyre kell rakni. Ennyi. Hogy dizájnosabb lesz tőle itt a hely, kösz. Attól nem vagyok beljebb amúgy, de jó, legyen. That bridge has seen better days. Igen, látom már szebb napokat az a bridge. Tossátok az aranyat, mi? Szípajt hozott rám föl. Oh. Az király. Hát ez szuper. Bármi mást is hozhattak volna a játékba, de nyilvánvalóan egyértelműen adta magát, hogy pókokat, csak a Repair, jó, az most akkor nincs. Nincs. Gyere rám, Repair. Gyere rám, Ripero. Revelio. Gyere, pókhaver. Pókoma és pókoma. Fura. Valami úgy tud. Jaj, anyám. Revelio. Az olyan nyilkos spider volt. Már nem azért bele akarok szólni, de... Ó, várjál már, hát itt... Még eldugtak előnünk valamit. Miért is sebződöm? Az leesett onnan. Hogy le akarták rejteni a cuccot, nézzük. Úgy le akarták rejteni, mint annak a rendje. Tartottunk, hogy Revelio. 2 másodpercig meg kell nyomni, amúgy ez agyrém. Revelio. Horklum cuccli. Ott van még cucc. Meg itt is van cucc, meg ott is van cucc. Professor Hecat would be proud. She would at that. Ranrock's loyalists all but declared war. Jó. Kell nekünk egy... Oké, ezt kivettem az előbb. Lumos. Egy lumos. Ugye az van, hogy... Confringo. Lumos. Aha. Várható volt, hogy lumos kakaós tésztás valami csodát fogunk nézni.
ez megvan, de visszafele is kell mennünk. Lumos. Így van. Mi? Hülye vagy? Ja. Tényleg? Raised floor? Hát, jó. Jó, hát végül is ugye az van, hogy mindent össze kéne gyűjteni, tehát... Oh, ja, erre. Jövünk. Hát te! Hát te! Az van, hogy te halott vagy főnök. Ez meg így ilyen betekintő? Ó, ott sok goblin van. Sok jó goblin kishelyen is, üdes, nem arról van szó, csak... most hova tűntünk el? I think we're going to be a bit distracted from runes for a moment. An unwelcome distraction. Oda, hogy jutok oda? Ezt így mondja már nekem valaki. Ja, hogy ez fölöttem van? Vagy... De hát ez... Most valaki mondja már meg? Csókolom. Aha, ez itt olyan jó, oké. Csók. Itt lehet átlátni, jó. Ja, csak már haladunk, akkor időrendben, meg üzében. Spiderfang! Stingling. Ha már haladunk, akkor úgy haladjunk, ahogy muszáj haladni. Yeah. We have another fight on our hands. Ó, de jó nekünk. Akkor harcolhatunk. Mindenkinek ez az álma. Jó, egy kicsit felkészülünk. Egy korty innivalóval. Csak kitöltöm magamnak. Bocsánat. Esett a felede. Fedele. Jó. Ami még az segítene előtte ír neki, hogy mikor küldik és nem közben. Slam. Blow up a barrel with bombarda. Bombarda. Van nekünk olyanok, jó? Oh! Manda. You almost had a lucky shot. Confringo. I won't quit. Let's get it. What? Confringo. Missed me. Rebellion. We're not finished yet. Ow. Confringo. Arrest the momentum. Ethereal. Defender. Bombarda. Okay. Au. Megölte. Hatter. Commanderhez pedig nem akartam hozzányúlni. Bombarda. We certainly cleared the room. I don't know why Gryffindors get credit for bravery. We Slytherins are teeming with it. Nem baj. Harcolni a lőistekkel. Azt még mindig lehet. Aha. Jó, az lesz majd a titok nyitja, hogy egyszerre a 3-at kell nekünk.
Confringo! Poflis tó. És ezt így kell kinyitni, jó? Revelio. Revelio. Symbol. Above the cavern door. Látom. Ranrock's loyalists never knew to look for it. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Leviosa. Levio. Aha, egy, kettő, valahol van ott a harmadik. Confringo. Igen, és akkor nagyjából így vagyunk, jó. Igen. Revelio. Oké. Find a couple more rune symbols. Jó, egy, kettő, három, te vagy az én párom, na. Láttam már jöttek ki. Wasn't expecting that. Köszi. Revelio. Valaki? Senki? Jó, oké, megbeszéltük. Velem lehet beszélni, gyerekek. Könyv. Aha. Csak a szemeire emlékszem. Üres. De ugyanakkor eufóriát, a fájdalmat láttam eltűnni. A fejemet kellett ütnöm. Nincs többé fájdalma. Revelio. A journal entry by Isadora. Isadora. Hopefully it will help us unravel more of this mystery. Ott van valami ajtó. Revelio. Sebastian, I think I found something. A canvas piece. Brilliant. Our efforts weren't in vain after all. Jó, de hát oda kell bemenni, ez 7 Something about this place feels odd. Hadd menjek be! Confringo! Mit csekkoljak, Sebastian? Tessék, If the beszélgessünk. triptych led us here to find this bit of canvas, we can probably assume that Isadora Morganark was here. She seems to have been everywhere. But if she was using the Undercroft, and the cellar beneath her manor in Feldcroft, why would she create this space? And why hide it behind cryptic rune symbols? And ancient magic that no one but you could see? Isadora and Percival Rackham, another of the keepers, could see traces of ancient magic too. Rackham? I haven't heard his name before. His are some of the memories I've seen. I don't think he and Isadora saw eye to eye on how this magic should be used. This is all rather baffling. Let's take the canvas back to the triptych. Perhaps the answers are there. This place is odd, to be sure, but I'm fascinated by it. Now, for the trek back out of here and to Hogwarts. Unless we can find another passageway to the Undercroft. Let's have a look around. Use the magic passageway. Ja, várható volt, hogy itt kell átmenni azért. And now for the moments of truth. It has to fit. Mindig ide jutunk ki. Na, rakjuk a helyére a portrét. Please tell me you recognize the location in this bit of canvas. The good news is I do, in fact. And the bad news? We're in for more trouble. Good idea. I know that coast. Ranrock has taken over a huge mine in the surrounding area. Marenweem has suffered for it. It's as bad as Feldcroft's become. Should we head there now? We should wait. Why? All this time, we've been a step behind Ranrock. I may know someone who could help us get ahead. Who is that? Nem mondjuk el Someone neki. who knows Ranrock personally. They asked me not to mention their name to anyone. A goblin? Tell me I'm wrong. You know goblins cursed my sister to shut her up. Said she should be seen and not heard. I do, but not all goblins are... Not all goblins what? Have you forgotten Feldcroft? Have you forgotten the mine we just went through? No, Sebastian, I haven't. You're not listening to me. Why would I listen to someone so ignorant? Oh, yeah.
You don't know what you're saying. Take a breath for a moment. Oh, I know precisely what I'm saying. Azt a hisztis kislány. Unbelievable. Azt a hisztis kislány. Nagyon hisztis kisasszony. Uff, na jó. Kell a ma. És most kutakodunk egy kicsit. Itt van 3 darab demiguise statue. És én azt gondolom, hogy valahol itt kell lenniük. Ha 3-at megtalálnék, akkor már csak 3 kéne a 9-hez. Hát ha ki Revelio. Next broom upgrade to be even more impressive than the last. Come by Spit Witches as soon as you can. It's not. Did he say what it was? Nem, ez valahol itt pittyeg. Itt van bent. Ott pittyeg. Halló? Király! Revelio. Milyen pici dolgokra figyeltek már, mint milyen... Itt van. Nagyon közel van. Nagyon közel van. Nagyon-nagyon közel van. Ott van bent. Level 2-es lop. Csezd meg a nénikét. Azt kell, hogy mondjam, főnök. Az meg ott... Hol? Hol az ott? Na. Itt nem lehet repülni? Ez most komoly? Jó, akkor... Hogy a kutya meg a macska rúgja meg, vagy hogy szokták ezt mondani? Az nem ott, az ott nem egy demiguise is? Revelio. Nem, jó. Most ez is itt van alattunk, ugye? Még mindig alattunk. Ez nagyon idegesítő, hogy itt mellettünk. Fölöttünk. Ha, ez vicces. 100 püré főzet. Revelio. Another adventure, are we? Aloha Mora. Na, ha már itt vagyunk. Jó, Aloha Mora. Meg egy tűzrakás. És oda így, hogy mész oda? Aha. Oké. Revelio. Jóval ide lehetett hozatni, jó. Itt is van valami. És most hello. Jaj, de cuki hangja van. Neki az most jó volt, de elég beteg ez az, azért, hogy a szemet kibontad. De még elvezett, na mindegy. Neki jó volt, ki lett bontva. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented menni kéne a map chamberbe. Revelio. De még ez, vagy valami? Semmi. Ott a demiguise, hello.
What do we have here? Miért nem jelöli meg? Demiguise. Kösz szépen a semmit. Ma. F. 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 Csak. Éjszaka van. Mine now, Demiguise. I believe I can sneak away without drawing my mother's eye. Meet me near Hogsmeade, and we will devise a Revelio. Ezt még mindig nem értem, hogy miért nem jelölte meg a Demiguise-t. Mindegy. Éjszaka kell közlekednem az egész drága izé. I think I know how and where to approach the centaurs about protecting the Snidgets. Meet me in the Forbidden Forest. Nyilván menni kell Forbidden Forestbe. Hello, kicsi. Te mit magyarázzal? Nem magyarázzál itt nekem. Hopp, ez már megvolt. Kicsi bolyongás amúgy így belefér. Nem sok, de egy kicsi. Itt van valami barátunk. Revelio. Még mindig alattunk. Ah. Hol az az itt? Itt van valahol. Ott fönt valami. Egyen lejjebb. Itt kell megvárni, ha? Téged. Pardon me, is everything all right? No, it's not. We only had 2 bells to go, but she just had to go and spoil things. I'm afraid I don't follow. Who spoiled things? Also, what bells? Professor Black ordered Mr. Moon to take down the bells in the bell tower. Said they were giving him a headache. Those bells are a part of Hogwarts. I wasn't about to let that happen. So, I asked my friend Adelaide to help me put them back. We've always been a duo of sorts, Adelaide and Evangeline. Addie and Evie. Anyway, it was going swimmingly until Black started asking questions. Then she wasn't comfortable with our rule breaking. Now I'm stuck, unable to tell which bell goes where. Is it really that important that the bells go back up? Is it really that important? They're part of the school's history. Those bells likely told a young Merlin that he was running late to Charms, or called Ignatia Wildsmith to dinner. We can't simply fiddle with history. We're meant to be its stewards. It's certainly an odd decree, even for Black, taking down the bells for a headache. I agree. I thought it might also have been that they interrupted his hourly naps. That's all he does in his office, you know. But then I heard... Can you keep a secret? I can. I heard from Alice, who heard from Ollie, who heard from Eugenia, that it's because the bells reminded him of his wedding day. Breaks out in a sweat every hour on the hour. But mum's the word. If only 2 bells are left, isn't it fairly easy to tell which goes where? Easy for you, perhaps. I happen to be tone deaf. Mother likes to say I couldn't carry a tune if it hopped on my back like a chocolate frog. No point putting them back in if they don't sound just as they did before, for the sake of historical accuracy. Perhaps I could help put the bells back up. Really? Oh, that would be wonderful. The bells are in the bell tower just above the music room. You're certainly of more help than Adelaide. A Beltoverben. Zeneszobában. I imagine the bells are just inside in the bell tower. Ó, Jézus Mária. Revelio. Nagyon messze van minden. Nagyon messze van minden, de szerintem mára azért bőséggel haladtunk amúgy. Úgyhogy én szerintem megint egy 3 órás streamre jött össze. Köszi szépen mindenkinek a figyelmet, hogyha tetszett a videó, stream, stb. Ne felejtsetek el lájkolni, bekövetni Facebookon az újabb streamekért. Igazából Twitchen
streamelek többnyire, úgyhogy ott is, hogyha követtek, azt is megköszönöm. Én Bink voltam, mindenkinek kellemes estét, találkozunk a következő streamben, szevasztok!